Sziasztok! Szatórniában jártunk, és ha ti is erre a varázslatos toszkán helyre készültök, akkor a fürdőtől nagyjából 1,5 kilométerre található egy kifejezetten lakóautósoknak kialakított parkoló, ahol minden adott a kényelmes megálláshoz. Áram- és vízvételi, szürke és fekete víz ürítési lehetőség, mindez 0-tól 24 óráig elérhető. Innen egy kellemes, nagyjából 20 perces séta vezet a híres termálfürdőhöz. Szatórnia Toszkána egyik legismertebb termálcsodája, a föld mélyéből feltörő, 37 fokos kénes víz, évszázadok óta gyógyító erejéről híres. A gőzölgő víz és a természetes mészkőmedencék csodálatos látványt nyújtanak, a toszkán táj nyugalma találkozik a természet spa élményével, ez egyszerre vad és békés. Mielőtt a medencékhez érnétek, előtte ott kanyarog nagyjából 1,5 kilométer hosszan a türkisz színű gőzölgő patak, ami szerintem legalább annyira különleges élmény, mint maga a teraszos szabadfürdő. Ne hagyjátok ki, számunkra igazán jó mókát tartogatott, a fiúk végig sodrottak benne. Sok-sok kacagás és vidám pillanat közepette. Amennyiben további tartalmakat szeretnél látni tőlünk, kövess minket Lidicamp néven a Facebookon, YouTube-on, TikTokon. Köszönjük szépen! Sziasztok!